Sziasztok, én Vajas Gergő vagyok, a Best Event DJ csapatmenedzser, és 5 éve járunk már ide a Szorg villába, de a legtöbben csak Amber Bride néven ismerik, mi is így ismerjük. Szerintem a kezdetek óta itt vagyunk a villában, úgyhogy gyakorlatilag úgy ismerjük az egész területet, mint a tenyerünket. A kedvenc helyszínem egyébként belül a belső udvar, a csodálatos toszkán millióvel. Imádjuk bevilágítani, mindig rengeteg fénytechnikát hozunk, hogy este kiemeljük a sarokpontjait és a fénypontjait a villának. És egyébként a kedvencem a helyszínben az, hogy mindig szuper nemzetközi párokkal dolgozunk, itt mindig teljesen laza hangvételű az összes bulink, általában hajnalig, akár 3-ig, 4-ig is eltartanak itt a buliaink, és mindig nagyon jó a hangulat, nagyon hálás. Volt már Németországból párunk, itt Angliából, Londonból, úgyhogy ez egy tiszta, ilyen globális turné állandóan, amikor ide jövünk. Úgyhogy abszolút egy csoda helyszín, csak ajánlani tudjuk. Egyébként most a ceremóniát fogjuk nem sokára hangosítani, különböző területeken mozgolódunk itt a villában, általában ilyenkor a hang- és fénytechnikai kiszolgálást is a csapatunk végzi el, hogyha minket bíz meg az ifjú pár. Úgyhogy szinte hazajárunk, gyertek ti is minél többet, válasszátok az Amber Bride villát!